Jó estét kívánok, kedves nézők! Egy nagyon izgalmas Magyarország-Olaszország mérkőzés után következzen Hamburgból a Portugália-Ausztria negyeddöntő mérkőzés, és hát várhatjuk, hogy kit kapunk majd ellenfélnek, a sógorokat vagy éppen a portugálokat, hiszen ezen a mérkőzésen fog egyébként elbúcsúzni a hamburgi stadion, ahogyan a Stuttgart is azon a mérkőzésen búcsúzott el, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mit fog hozni ez a találkozó. A két nemzeti himnusz következik. Történelme során először jutott be a negyeddöntőbe egyébként Ausztria, úgyhogy ezt megkoronázza a portugál mérkőzés. Na nézzük akkor az összeállításokat. 4-1-4-1-es felállásban játszanak, természetesen Costa ott van a kapuban, Leo Vitinha, Fernández Silva, és hát természetesen az egyik veterán, Cristiano Ronaldo, de hát ott van a másik védő, veterán játékos Pepe személyében, ez tehát Roberto Martínez kezdő 11-je. Ugye hát a portugálok a 8. döntőben a spanyolokat múlták felül 4-3 arányban, tehát egy nagyon izgalmas mérkőzést játszottak a felek. Ezt a párosítást egyébként utoljára egy 2016-os csoportmérkőzésen láthattuk. Na nézzük akkor a sógorok összeállítását. 4-2-3-1-es felállásban játszanak. Grilic, Seiwald, Savitzer, Baumgartner, Laimer és hát természetesen Arnautovic is ott van. Tehát ezek a sógorainak a kezdője. Úgyhogy ez is egy izgalmas mérkőzésre van kilátás, hiszen azért a portugálokat megnézve, hogyha mondjuk ők nyernének, akkor minket kapnának ellenfelül, az ágrajzot tekintve. Megkezdődött a mérkőzés, fehérbe láthatóak az osztrákok, és természetesen mivel Portugália ezen a mérkőzésen a pályaválasztó, ők a szokásos piros mezben láthatóak ők. Bár azért egy Ausztria-Magyarországot még egyszer el tudnék képzelni az elődöntőben, és természetesen ezt virtuálisan mondom önöknek, hiszen bár Magyarország nem jutott be az elődöntőbe, se a kieséses szakaszba, közben Ronaldo lövését Penc fogja, ugye először kivédi a Lusitán csillagét, aki azt mondta, hogy ez az utolsó Európa bajnoksága, hogy meg akarja koronázni egy olyannal, hogy egy jó arannyal, vagy éppen ezüsttel. 5. perc. Egy Manchester United játékos Fernández labda mögött, kis szögletre lesz. Silva. Diás gólhelyzetben, de aztán benne megakadályozza Savitzer. Baumgartner. Savitzernek ki oldalra, bal oldalra, megindulhat nagy lendülettel. Cancelo fut vele versenyt. Savitzer lepasszolja, Arnautovic, ott a gólhelyzet, Costa! A 8. percben ott van a válasz, igaz csak lövéssel, de jött az első osztrák szöglet is. Méghozzá 8. perc, az már 9. perc lesz, mire elvégzik. Na nézzük, ezt kifejelik. Seiwald, Pos, elveszíti, jön Fernández, jöttek a portugálok, Fernández, Silva, Ronaldo, Cancelo, nem volt lesen, Silva, Cancelo tolja meg, jön Lénárt, lepasszolja, Fernández, ott a gólhelyzet, még mindig Paulinho lövi rá, Penc. Jönnek folyamatosan a portugál lehetőségek.
És hát megint a kapus a végállomás. Eddig nagyon jó bravúrokat véd, bár még mindig a mérkőzés elején vagyunk. Méghozzá a 12. perc végén. Ez is kis szöglet lesz. Silva. Fernandes. Fernandes cselezget, vagy hát forgolódik, mint a ringlispiel. Elveszítik Silva. Leo. És túl bonyolódik, cselébe bonyolódik bele. Arnautovic. Leimer. Leimer kis ilyen kivezeti a labdát, de nem az volt a cél. Arnautovic. Ő viszont elveszíti. Ronaldo. Leo. Vitinha. Ronaldo. Palinha. Palinha és aztán Grilic. Baumgartner. Elveszíti. Nem volt fault. Ronaldo. Ronaldóval Lénárt próbálja meg megszerezni a labdát, de nem jön össze. És hát ezzel az járt, hogy szabadrugással jön Portugália. 18. perc vége. Ronaldo lövi rá. Penc! Óriási védés. Silva lövi rá, ezt is Penc fogja. 20. perc. Portugália, Ausztria egyelőre 0-0. Úgy tűnik egy újabb szabadrugás. Most beszorítja Portugália Ausztriát. Na, meglátjuk, hogy ez a helyzet mit fog hozni. Fernandes készülődik a szabadrugás elvégzéséhez. Hárman is ott vannak, Cancelo készíti le Ronaldónak, és Baumgartner jó labdaszerzés, Zabitzer egyedül törhet kapura, Zabitzer. Na nézzük, ki lesz, aki megakadályozza, Costa, aki viszont nem tudta megfogni a labdát. Most kiesett a kezéből a labda. Fernandes. Ronaldo, Silva, bocsánat. Most van Ronaldónál a labda. Leviszi az alapvonalig, megmenti. Vene szerezte meg a labdát. Zabitzernek passzol. Eddig jó bírják az osztrákok egyébként. Zabitzer. Baumgartner. Leimer. Nyugodtan passzolgatnak az osztrákok. Pós a beadással. Costa. Ott a vége lehetőség mellé. Micsoda helyzet maradt ki. Itt adhatom még egyszer. Hát kis hiány megszerezte a vezetést Ausztria Portugália ellen. Fernandes. Ronaldo. A szép labda. Nem jön Penc. Gól. Megszerzi a vezetést Portugália a 43. percben Cristiano Ronaldo góljával. És ezt a gólörömöt szerintem a Real Madrid drukkerek nem felejtik el, mert ezt ugye már Marcelóval csinálta no is, természetesen. Úgyhogy ezzel a góllal megszerezte a vezetést Portugália, ami nagy szenvedés, vagy ha lehet így nevezni, mert azért hősiesen küzdött Ausztria eddig a gólig. 1-0 tehát a portugálok javára, ne buslakodjon Ausztria, mert azért mondom még egyszer, óriásit küzdöttek a gól előtt persze. Vitinha. Ronaldo sprintel. Nézzük, mi lesz ebből. Leinart, nem volt fault, szabályosan szerezte meg a labdát Ausztria. Aztán visszaszerzik a portugálok. Leo, nagyon jó sarkazás. Ronaldo. Palinha. Fernandes. Leo, szép összjáték. Mikor lesz lövés? Most a lövés, Penc. A végállomás megint. Hát a meccs embere már lassan ki van választva. Penc személyében. Újabb szöglet. És ott megint Fernandes. És Leo. Diás, Penc. Hát mérgelődhet is, hogy miért hagyják lőni. Gyakorlatilag nem is láthatta a lövést amúgy.
Na nézzük az újabb szögletet, ami megint kis szöglet lesz Fernandesnek. Leo befűzi a védőjét, ott a gólhelyzet, és aztán sikerül menteni. Aztán visszaszerzi. Silva. Leo. Ronaldo. Leo összjáték. Szép összjáték! Mellé! Portugál kolléga közben majdnem fölborította az asztalt, mert azt hitte, hogy gól. Az osztrák kolléga meg fogta a fejét, egy kicsit a szívéhez is kapott. Fernandes és büntetőző Portugália. Teljesen jogos büntető, és Linárt kap sárgalapot. Meg is nézhetjük. Hát... mondhatni azt, hogy adható. És a labda mögött a 70. percben Cristiano Ronaldo, vele szembe Penc. És belövi maga biztosan Ronaldo. A 70. percben 2-0-ra vezet Ausztria ellen Portugália, és hát gyakorlatilag eldönti a mérkőzést Roberto Martinez csapata, mert nagyon nehezen tudom elképzelni, hogy itt lőjön 2 gólt Ausztria. Ezért inkább most a védekezésre fordították a hangsúlyt a sógoraink. 2-0. Leo. Danso próbálja meg megállítani, de nem jön össze. Leo. Még mindig ott a lehetőség. Kapufa. Az ismétlés. Bent van. 3-0. A 71. percben. Most már minden lényegi kérdést megválaszoltak a portugálok, nem eldöntöttek, hanem megválaszoltak. 3-0-ra megveri Ausztriát Portugália, és ezzel Magyarországot fogja kapni az elődöntőben, amit hát valóságban mi is örültünk volna, de virtuálisan megkapjuk. Portugália-Magyarország mérkőzés lesz majd az elődöntő első mérkőzése, úgyhogy meglátjuk, mi lesz. Letelik a 90 perc, és mennyi lesz vajon a hosszabbítás? 3 perc. Ennyi maradt Ausztriának, hogy legalább egy becsület gólt szerezzen. Ez viszont egy jó indítás Bendeinek. És nem ér bele kézzel Pepe? De bizony beleért kézzel a rutinos játékos. A hentes, ahogy szokták mondani. Hát szerintem inkább a fenekére pattan, nem a kezére. És közben Ronaldo jön le a 92. percben, és Zsota jön a helyére. Érdekes csere. Zabitzer. Labda mögött. És gól. A 92. percben Ausztria megszerzi a becsület gólját. Legalább ilyen szép góllal, büntetővel persze. Búcsúzik az Európa-bajnokságtól. Történelmének nagyon jó, hát pontotni történelmi pillanatában, mert hát életükben először jutottak el a negyeddöntőig. Zabitzer góljával, tehát 3-1-re módosul az állás, és hát óriási dicséret illeti Ausztriát, hogy hősiesen helytáltak itt a 70. percig, mert még 2-3 gólos lett volna az előny. 3-1 tehát, és az előre jelzett 3 perc lassan letelik, és itt van a mérkőzés vége. Kedves nézőink, hősiesen helytált Ausztria az utolsó mérkőzésén itt az Európa-bajnokságon. Zabitzer utolsó perces góljával tudott csak válaszolni. Úgyhogy Portugália ellenfele Magyarország lesz az elődöntőben, úgyhogy nagyon nagy izgalmak lesznek majd a döntőbe jutásért. Holnap természetesen a Dánia-Skóciát, az Anglia-Franciaország mérkőzésre várjuk Önöket. Ezekkel a képekkel búcsúzom. Portugália, Ausztria 3-1, viszontlátásra, viszonthallásra, és Hamburg is búcsúzik.